Olyan fuvarozói körről beszélünk, akik az ország legnagyobb fuvarozás, építőanyag gyártását viszik hátukon. Egyszer megkérdezték, hogy érdekelne, hogyha bejönnék az irodába. Válaszoltam, hogy igen. Egyszerűen ki akartam próbálni ezt a darus munkát is. Stabil hátteret nyújt nekem, hosszú távon tudunk együttműködni. Öreg rókák és mindent tudnak, és mindent meg lehet tőlük kérdezni. Ennyi idő után ez jön? 25. éve. Hát nem ma. Egymástól bármikor segítséget tudunk kérni. A lányok nagyon jó fejek. Kivétel nélkül mindegyik aranyos. Minél többet dolgozol, annál többet keresel. A hozzáállásuk, a teljesítő képességük, mennyire vigyáznak az eszközeikre, mind meghatározza a béren fölüli juttatásokat. Aki pénzt akar keresni, az tud. Vigyázz az autóra, meg jól dolgozik, az hamarabb kap egy jó autót. Meg is találtam a számításomat, megfelelő eszközökkel dolgozunk. Innál egy kávét valahol, ígyunk?